Ra alkalmazta Ondřej Fogjatánc. A király halála. Edward és Tom szerepében Roman Skamene. Magyar hangok: Benkő Péter, Mégy Károly, Pogány Margit, Zács János, Tomanek Nándor, Horváth Pál, Benkő Gyula, Csákányi László, Horkai János, Margitta Jági, Szűcs Ildikó, Végvári Tamás. Kelj fel! Ébredj! Nem hallod? Kelj fel! A hasadra süt a nap! Négyszáz év is eltelt már azóta, hogy Londonban egy borús őszi napon egy szegény asszonynak fia született. A kis Tom Kentinek senki sem örült. Apja tolvaj volt, lopott, mint a szarka. Ugyanazon a napon született egy másik kisfiú is, Edward. De az ő születését egész Anglia ünnepelte. Az ő apja volt a király, 8. Henrik. És a fiú az angol trónörökös. Történetünk kezdetén a két kisfiú születése óta éppen 10 év telt el. Hová megyünk? Csend! Alszanak még, mint a bunda. Jaj! Látod azt az ablakot? Indulás. Bemászol és mindent összeszedsz, aztán kidobod nekem. Rajta! Mitől félsz, te csacsi? Nincs ott senki sem. Nem merek. Mit mondasz? Te, ostoba! Azt teszed, amit az apád parancsol, te! Bemászol, vagy kapsz egyet. Igyekezz már, Tom! Dobd ki!
Gyere, Tom, menjünk! Jöjjenek! Betörtek a raktárba! Segítség! Tolvaj! Megállj! Gyere le! Most meg elmenekült! Nem tudta feltörni az árat! A disznó engem akart kirabolni! Az aljas! És saját kezüleg kötnénk vele a legelső fára! És az ilyenek szabadon sétálnak az utcán! Hát ez felháborító! Calvin! Az lesz a legjobb, ha a palotába viszitek. Ez egy csupa értékes zöldségféle. Különlegességek. Hollandiából érkeztek hajón. Mire vártok? Siessetek! Segíts! Nem hallod? Ne mozdulj! Állj meg! Hol vagy? Most a hátát, nagy uram. Így, mi? Mindjárt készen leszünk. Egy kis türelem még, hercegem. Így. Na. Egy kis rózsaillat. Így. Kérem, legyen még egy kis türelemmel, nem tart soká. A professzor úr már nagyon várja nagy uramat. A fülemet nem mostad még meg. De megmostam, fenség. És várja a latin tanára. Egy szót sem értek abból, amit mondasz. Jól van, jól van. Így. De most már hall engem. Lehet. Na,
nyakamat nem mostad meg. Engedje meg, hogy felhívjam a figyelmét a latin órára. A latin professzora már türelmetlen. Bánom is én, hogy mi van vele. Tehát akkor mit mondjak a professzornak? Felőlem azt, amit akarsz. Szabad tehát megígérnem, hogy fenséged rövidesen megjelenik a latin órán? Igen? Igen. Kerülsz ide! Mit keresel itt? Semmit. Csak szeretnék innen kijutni. Eltévedtél, igaz? Mi a neved? Tom. A tiéd? Nem bírod ki sokáig a víz alatt. Nem tudsz úszni? Sajnos nem volt alkalmam megpróbálni, hogy tudok-e. Egészen biztosan tudnék. Há, persze. Nem olyan nehéz az. Hadd mosakodjak meg. Mosakodj csak, fiacskám, alaposan, mert rád fér. Úgy látszik, gyengül a szemem. Vagy pedig valóban elfelejtettem megmosni fenséged nyakát. Fenséges uram, a latin professzora neheztel fenségedre. Könnyen meg lehet, hogy a királyő felségénél tesz panaszt hercegséget fegyelmezetlensége miatt. Hol vannak a ruháim? Itni! Öltözzék! Ismerem már minden trükkjét, nem akar latin órára menni. Hogy képzeli ezt? Értse meg, nekem más dolgom van. Igen. Inkább lovagoln az erdőben. Tudom. Olvasson. Olvassa föl.
Olvasson! Kérem, felségedet, ne húzza az időt! Donet, Elis, Félix, Multos, Amikos. Numerabis, tempora si, feurint, fuerint, nubila, solus, eris. Bene, most az esze igen jövő idejét. A könyvben megtalálja a ragozást. Tehát? Tornek Eris, boldog leszel. Addig, amíg szerencsés leszel. Sok barátod. Barátod, volt a személykosz. Sok barátod, igen. Lesz, amíg boldog. Bejön. És most ragozzon. Nos. Ero. Nos. Eris. Erit. És a többes szám? Uram! Csak azt szeretném mondani, hogy én... Hogy megint fáj a feje. És szúr a szíve. Ugye, igazam van? Hát persze, hogy igazad van. Csak, hogy akkor is tanulnia kell. Bármennyire nehezére esik is. Ugye, igazam van, Marló? Ugye, hogy nincs igazad? Megvagy, te csibész! Hey, akarod innen? Hogy merítsz hozzám ülni, te akarod, még egy pofont is akarsz? Tűnjen innen! Kifelé, innen! Ne lögdös! Na nézd, hogy milyen kényes én a bófi! Én herceg vagyok! Kitekerem a nyakadat, te kis sirkefogó! Menj! Kifelé! Ki innen! Te! Azonnal engedj be, te piszkosd az ember! Takarodj innen, te! Engedj be, mert megkeserülöd! Velem mi maszkozt, te csibész! Ah! Nézd!